Hello, sziasztok! Meg volt a PCR teszt. Ugye a pudvás, cefet hideg, retek időve edzés. Amit ha kibírsz, akkor valószínű nem vagy koronás, mert hát elég magas 150-es pulzust kell végig egy órán át tóni, ugye ez a rutintáv, a napi kötelező. Hát, amiért ezt nagyon utálom, ez főleg ez a rengeteg ruha, amiből öklik a víz. Ugye fél óra, amire ezt fölveszem, ezt a dzsuvasok ruhát, és hát most a vetkőzés egy egyszerű feladat, szóval az is eltart egy ideig. Meg hát ezeket lehet mosni rögtön, meg teregetni. Szóval az egy órás edzésbehöz szükséges idő az legalább 2,5 óra. De hát ahhoz, hogy ne legyek dagadt ismét, ahhoz valamennyit muszáj. Nem elég a felső testedzés naponta. Most ugye 4 évig ment ez minden nap, ez a kardiós része. Most az utóbbi 1 évben már ebben a hideg időben már csak heti 2 ilyen kardiósan, és a többi az csak felső test. De a felső test az minden nap megy az utóbbi 1 évben. Húha, köhögök, most mi lesz? Ami nem csodálkozom, mert hát a retek hideg dzsuva takony időbe teli torokból szívtam a levegőt, hiába maszkon át, amit az elején láttatok. Ja, hogy rosszul volt rajta, már nem hiszem, így hordom 5 éve télen. Mert hogyha az órodra főhúzod, akkor még a hiába a dupla szellőző síszemüveg, az is bepárásodik. Aj, de fantasztikus ezt levenni, ezt a komásli letépés, feltépés, ez a kedvencem, mert a kedvencem, mert olyan szűk. Jaj, ez lehetetlen levenni, meg felvenni, és csuromviző is. Ah, fantasztikus. Meg a dupla gatya, a dupla téli sízokni. Meg a sí alá öltözőn, a második réteg. És akkor most nem is kell még panaszkodni, mert most még nincsen itt a bakancs ideje, amikor már kötése lesz, mert ugye itt még mentjük az SPD-be ezt a 7-8 fokot, mert ilyenkor még meg lehet SPD-vel maradni, dupla sízoknival, meg egy ilyen rendesebb kamáslival. Hát nem egyszerű ilyenkor, de hát muszáj, hogy ne hízzak el. Hú, és hát most megmutassam, mit csavarok ki egy alsó rétegből, még annyi idő van, vagy először vigyük ki a Brizlit innét. Oh, hát igen, mert az erősítő projekt miatt olyan nagyon idő nincsen, ugyan itt fény nincs, megmutatom, hogy azért haladunk ezzel is. Hát csak cefet, műszerek, meg minden mindenhol. Napi 18 óra munka mellett azért nem olyan egyszerű. Na most ezt itt hogyan mutassam meg nektek, hogy azt kiviszem. Hát ilyen barba trükkre gondoltam pont. De hát ugye egy keze van az embernek föl, és a másikkal mutogat. És most nem tudom, hogy mutassam ezt meg. Ha leveszem, az a baj, nem veszem le, nem látszik. Szóval most ezt hogyan? Úgyhogy inkább főleg sehogyan. Hát ennyi volt a PCR tesztem. Így ingyen és bérmentve, és így nem hízom legalább meg nagyon. Hát iratkozzatok fel, hogy ne maradjatok le semmiről, és edzetek minden nap, hogy ne hízzatok el semmitől. Sziasztok!